melyben a lélek szárnyat bontogat. Karácsony édes ünnepén legyen imádság minden gondolat. Legyen a templom minden ember szíve, és legyen a templom tiszta, szent, fehér. Karácsony édes ünnepén Istennek tetsző legyen a kenyér. Szálljon a szívünkbe áldott akarat, ezt kösse össze mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén te légy vendégünk, jóság, szeretet. Akinek könnyen osztogat az élet, és kín a napja, kín az éjjel. Karácsony édes ünnepén ne fuss előle, ó, beszélj le. Testét takard be, enyhítsd sok sebét. Tudd meg, érezd, testvérül velem. Karácsony édes ünnepén a szíved szépül. Az ember szívek örök élő őre, tegye most egybe mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén te légy vendégünk. Jóság, szeretet. Sok szeretettel köszöntik iskolán tanulói, és az Irci 3. Béla gimnázium tanulói Karácsony Zoltán tanár úr vezetésével a falu karácsonyon megjelenteket, és a kamera optikán keresztül azokat is, akik otthon maradtak, és majd később nézik meg a mai műsorunkat. 2000 éves misztériumra emlékezünk. Jézus születésére, aki a szeretetet, a békességet, a megbékélést hirdette. Mi is ezzel a szeretettel szeretnénk átadni a falunak a mai karácsonyi műsorokat. Kérjük, fogadják szeretettel a 3. Béla Gimnázium zenekarát. Thank you.
Thank you.
Ezen a misztérium játék, amely iskolán tanulói fognak előadni, és a misztérium játék után pedig az iskola énekkara a karácsonyi hangulat, a karácsonyi hangulat idenek. Itt van a közelben,
Legyünk át jobbak, s higgyünk rendületlen, s ne csak így decemberben. Álmodik a fenyőfácska, odakünn az erdő, ragyogó lesz a ruhája, ha az ünnep eljön. Csillag röppen a hegyre, gyertyalángyalokban, dallal várják és örömmel, boldog otthonokban. Legszebb álma mégis az, hogy mindenki szívébe költözzék be Szent Karácsony ünnepén a béke. A decemberi ünnepek közül a karácsony áll szívünkhez legközelebb. A keresztény vallások tanítása szerint e napon született Jézus Krisztus, aki szeretetet, békét hirdetett egész életében. A karácsony az öröm, a békesség, a szeretet és a család ünnepe. Izgatott készülődés előzi meg. A karácsonyfa, a fenyőgyanta, a szikrázó csillagszórok sercegése elkápráztat bennünket. A közös éneklés, az ünnepi asztal, az ajándékozás boldogságot varázsol körénk. Karácsony csilingel, csengettyű szobával. Karácsony kopogtat, hóbundás kabátban, meghitt meleg lobog minden kis szobában. Karácsonyfa hintik, virág a fényét, adjon világunknak nő emberi békét. De karácsony csilingel, csengettyű szobával. Csingilingi, cseng a csengő, száll a szánkó, mint a felhő. Csak nem elszakad a gyeplő, csingilingi, cseng a csengő. Égi szánkón hajt az angyal, és mire az esti hajnal, megjön a szép fenyőgajjal, cseng a csengő, ül az angyal. Itt a Jézus angyalkája, égben termett csodafája, s mindent, mindent aggat rája, a kis Jézus angyalkája. Aranydiót, arancsengőt, ezüstlepkét, ringótengőt, amilyen még földön nem nőtt, s csilingelő arancsengőt. Kérünk Jézus angyalkája, ahol sok a koldus, árva, hol jóságot legtöbb várja, ott pihenj meg legtovábbra. Hozz örömet, békességet, a szíveknek melegséget, karácsonyi szép meséket, az Istennek dicsőséget. Jó, meleg ágyam, ott hagytam. Itt ideg
gyerek hóban, fagyban, hogy beszélhessek veletek, s rám se hederítetek. Igazad van, kis testvérek, hallgassuk meg, csendet kérek. Talán valami követség? Na mi nyomja a szívecskét? Elpanaszolja, mi nyomja? A szegény vetésed mondja. Majd megdermednek, úgy fáznak, fehér takaróra várnak. Aztán eldőnek, mezőnek, karácsonyra fehér szőnyek kellene. Nem gondoljátok? Gyerekek is várnak rátok. Sajnáljuk, de nem mehetünk. Itt a magasban jobb nekünk. Ha leullunk, besároznak, megrudosnak, megtaposnak. Oda lesz a fehérségünk, ha lehullunk, végünk, végünk. Sajnáljuk a vetéseket, kopár erdőket, réteket. Kár lenne, ha elfoglalnak, de féltjük fehér ruhánkat. Magatok azt szeretitek, mást megzelmezt a hideg. Önzők vagytok, kegyetlenek, hideget és szívtelenek. De milyen csodálkozom ezen, ismétek idefen a karácsony történetét? Jézus nevét, Jézusét, aki tiszta szent, hófehér volt és idefent. Még feljebb a mennyben lakott, de aztán mindent elhagyott. S mint gyermek jött a földre le, az volt a karácsonyi éve. Isten fia megszületett, emberré lett, mert szeretem. Csendes volt az a Betlehemben, lassan mozogtak csak az árnyak. Hogy el ne ragadják az álmát a jászolban alvó kis királynak. A távolból angyalének hangjait dobt el a hűvös szél, és mindenki, aki hallotta, tudta, a menny a földdel most összeér. Később megérkezett néhány pásztor, cselzett arcú, mogorva népet. Köszöntötték az Isten fiát, felzendült ajkukról a szép élet. Egy fényes csillagot követve megjött a három bölcs napkeletről. Aranyat, tömjént, mirhát hoztak, és egy darabot is a szívükből. Néha kinyílt a kis dett szeme, és arcáról mosoly sugárzott. Aki látta, érezte, nagyon szereti a világot. Mozog a kis istállóban, melyet körbevettek az árnyak, a bölcsek és a jó pásztorok hódoltak a megváltó királynak. Szégyeljük magunkat, hogy mi mégis önzők vagyunk. Azt keresünk, mi a jobb nekünk, s más menteni nem sietünk. Én bennem nincs már félelem, kis testvére kitart velem. Induljunk, hív a szeretet, Isten fia megszületett. Takarjuk be a vetéseket, kopár erdőket, réteket. Ha szent karácsony közeleg, ünneplőbe öltözzetek. Ránk hiába ne várjanak, kisgyerekek újjongjanak. Jól aludtál, kisfiam? Igen, és azt álmodtam, hogy esik a hó! Azt hiszem, már nem jöttem hiába. A fényem és a gyermek veletek húlott. Ha én elmegyek, ő mindig világít, és elsimít út, volt, lélekláncokat. És évről évre mindig visszavágyunk, ha bennünk a fontos és szeretet. Hihetjük, hogy eljön ismét hozzánk, és örvendezünk, mert értünk született. Karácsonyi ében fenyőfák indulnak, díszek
csillognak, Betlehem éjben pásztorok darolnak. Csillogok kisó fejek, hullanak az égből, tölk a fekete föld, fehér lesz, megszépül. Karácsonyi örömhír, úgy szép is a lelkem, hogy az ünnep békéje megszülessen bennem. Fehér paplan a világ, szendelek a jeges ág. Ezer apró kis lámpa énekel a világba. Takaroncik a szívem, melegednek, úgy hiszem. Karácsonynak éjjelén, gyerek nincsen a mű mellé. Együtt lenni jó veled, fogom puha kis kezed. Apró Betlehem előtt, imádkozzunk szép jövőt. Nem szól másról ez a nap, szerethet ki az és kap. Önzetlenül tiszta szívvel, nőjünk fel az ünnepekkel. A puha hóban, csillagokban, az ünnepi poszlós kalácson, láthatatlanul ott a jel, hogy itt van újra a karácsony. Mint szomjazónak a puhán víz, úgy kell egy kis melegség, hisz arra született az ember, hogy szeressen és szeressék. Ne a puha hóban, csillagokban, ne az ünnepi poszlós kalácsony, ne a tisztelt fákon, hanem a szívedben legyen a karácsony. Utca végén pici ablak, világít a téli ében. Kerekképű volt kíváncsin, közelít, hogy bekémeljem. Mi az, ami úgy világít? Mi az, ami bencikrázik? Fenyőfál a szobában, csillagot a kalumában. Színes gyertyák fényelében, csillagszóró, serceg, zizzen. Körülvesz a gyerekcsereg, boldog arcú kis emberek. Vidám kedvel énekelve, jaj, de régen vártak erre. Eljött végre a karácsony, szívünkbe békét hozom. Az emberi szív szeretetből áll össze. Add már egy darabot másoknak belőle, és ne félj, hogy elfogy, hiszen neked is elfogy. Ezért van értelme egy nyerű napnak. Add belőle bátran, így lesz szép az álom. Legyen nektek csilla szép, emesés karácsony. Csillogó szép fenyőfa, oly jó az illatod, s nem magasra nőttél rám, én még csöpp vagyok. Jól fel kell ágaskodnom, hogy megcsodáljalak, álmodni sem lehet szebb aranyló ágakat. Úgy vártalak karácsony, esték legszebbike, fény, szeretet, ajándék, szállongó hópihe. Harangcsendő, énekzendő, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falomban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falomban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, lélek. Az én kedves kis falomban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lent, a nagyisten szent kegyelme súgna, szállna. Az én kedves kis falomban minden szívben csak szeretet lakik mána. Bántja a lelkem a nagy városi az aja. De jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna úgy, mint régen, fohászkodni. De jó volna megnyugodni, de jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözölni. Ha ez a szép reggel igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra, és a gyarló ember volna újra. Talizmánja lenne a szabadulókra. Golgota nem volna ez a földi élet. Egy nagy erő hatná át a mindenséget. Nem volna más vallás. Nem volna. Csak ennyi. Imádni az Isten, és egymást szeretni. Karácsony elege, ha valósággá válna, igaz boldogság szállna a világra. Karácsony szent ünnepét szívből azt kívánom, legyen béke a szívekben és az egész világon. Szülessen meg az Úr Jézus mindenki szívében, töltse be az egész földet igazi szent béke. Boldog ünnepeket, szeretetet, békességet kívánunk mindenkinek.
három vasárnappal előbb megnyugodtak az első adventi gyertyák, hogy várjuk az eljövetelt. Ma délután azt hiszem elérkezik az, akit vártunk. Ma délután nem csak a ruhánk jelezte, hogy ünnepelünk, ünneplőbe ütöztettük a szívünket és a lelkünket is. Ezzel a kis műsorral kívánunk falunk összes lakójának áldott, békés, boldog karácsonyt és egy nagyon boldog új esztendőt.